Mi kell ahhoz, hogy betiltsanak egy játékot? Gondolnád, hogy valami annyira aljas és gusztustalanul erőszakos téma kell bele, hogy az már a legőrültebb játékosokat is kiakassza? Vagy lehet, hogy elég egy kis mennyiségű erőszak is, hogy a gyenge gyomrú jogalkotó álljon be. De valójában egy rakás dolog lehet, ami miatt betilthatnak egy játékot, akár valami elrejtett funkció miatt, amivel a játékosok többsége nem is találkozik, akár azért, mert az adott régiót rossz színben tünteti fel, de olyan is van, ahol szimplán egy jogi félreértés okozza az egészet. Ma az Unibet támogatásával nézünk újabb 10 betiltott játékot és az indokokat. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Kezdjük egy kézenfekvő példával, Nagy-Britannia és a Manhunt 2 esetével. Az eredeti Manhunt még 2003-ban jelent meg, és nem fogta vissza magát, ami az erőszakot illeti. A főhősünk egy halálra ítélt bűnöző, aki látszólag megkapja a halálos injekciót, valójában azonban csak elaltatták, és egy szadista producer rabolta el, akinek a célja, hogy ráküldje ezt a bűnözőt a helyi bandákra. A főhősünknek gyakorlatilag egy nagyon is valós filmben kell szerepelnie és túlélnie a ráuszított bűnözőket, aztán meg persze leszámolni ezzel a producerrel. A játék ugye kifejezetten arról szól, hogy egy szadista filmrendező parancsaira kell brutálisabbnál brutálisabb módokon gyilkolnunk, és ezért kapunk pluszpontokat. Ennek ellenére a legtöbb ország beérte egy szigorúan csak felnőtteknek vagy 18 pluszos besorolással. Aztán jött 2007-ben a Manhunt 2, ami még erőszakosabbnak ígérkezett. Ebben már egy elmegyógy intézetből szabadult 2 rab egyikét irányítjuk, ahol persze kiderül, hogy a másik rab nem egy másik ember, hanem egy szadista és professzionális bérgyilkos személyiség, akit a főhős agyába ültettek, és minden célja annyira destabilizálni a főhősünk agyát, kegyetlenkedéssel nyilván, hogy átvehesse az irányítást. Épp ezért a játék tele van még szadistább, még brutálisabb gyilkosságokkal. Erre reagálva először az Egyesült Királyság film és játék besorolásáért felelős szerve úgy fogalmazott tényleg gyönyörű britséggel, hogy a játék lankadatlan sivársággal és érzéketlenséggel mutat be hosszantartó és halmozott alkalmi szadizmust, ezért nem adnak neki besorolást, így legálisan a boltok polcaira sem kerülhet. Őket követve Írország hasonló filmbesorolási cenzora és az indokolatlan erőszakra hivatkozva betiltotta a játékot, így a szigetek mind a két országában be lett tiltva. És oké, mondom, a Manhunt 2 helyzete még azt mondom, hogy érthető. Mert mint vitatkozhatunk arról, hogy mennyi és mennyire indokolt erőszaknak milyen helye van a videójátékokban. Én alapvetően azt gondolom, hogy a fiktív történetmesélésben az erőszakkal el lehet mesélni fontos dolgokat a világról, ezért van helye. Viszont arról azt hiszem nincs kétség, hogy ugyanúgy, ahogy ezt a következő játékot Üzbegisztán is betiltotta, mindannyiunknak mélységesen el kell ítélnünk a következő címet a mértéktelen, indokolatlan és vissza nem fogott erőszak és pervers szexualitás miatt, ez pedig nem más, mint a Sims. Hogy mi van? 2017-ben az üzbék hatóságok 34 videójátékot raktak tiltó listára, mondván ezek a játékok az erőszakot és a pornográfiát propagálják és veszélyeztetik az ország biztonságát, valamint társadalmi és politikai stabilitását. Hogy ez mit jelent pontosan, és hogy a listán szereplő játékok melyikét pontosan melyik érvel tiltották, azt nem árulták el. Az viszont feltűnő, hogy a lista tele van olyan fura címekkel, amik sokadikak egy sorozatban, mégis a többi részt nem tiltották. Az első 2 Sims játék például nincs betiltva, csak a 3 és a 4. Vagy mondjuk az Assassin's Creedből csak a Brotherhood. Vagy például a Kane and Lynch második része. Vagy, és figyelj, a 3D Sex Villa 2, aminek tényleg nem értem, hogyha pornográfiáról van szó, akkor az első része miért okés. Mark Ecko divattervező, aki ugye az Ecko Unlimited deszkás hip-hopos graffitis ruhamárkáról lehet ismerős, megirigyálta az olyan neveket, mint Tom Clancy, kémregényíró vagy Sid Meier, és ő is egy játék elejére akarta bigyeszteni a nevét. Így született meg a Mark Ecko's Getting Up Contents Under Pressure. A játékban Ecko nem tűnik fel személyesen, hanem egy random graffitist kell irányítanunk egy fiktív városban, ahogy a leghősiesebb harcot vívja a gentrifikáció ellen. Fegyvere pedig nyilván a falfirka és a street art. Oké, eddig amúgy egy egész ártalmatlan játéknak tűnik, talán a legrosszabb, amit fel lehet hozni ellene, hogy elég izzadságszagúan próbál menő lenni, de ez azért még nem bűn. Ami viszont bűn, az a graffitizés, és bizony ez Ausztrália híresen nagyon érzékeny játék besoroló hatóságánál totálisan kiverte a biztosítékot. Mi az, hogy falakat kell fújni egy videójátékban? Először besorolták 15 pluszosra, aztán végül fellebeztek és konkrétan betiltották az országban, mondván a játék elsősorban a bűnözés népszerűsíti, és erre sarkalja a fiatalokat. Tudod, hogy közben melyik játékok nincsenek betiltva? Például a Jet Set Radio, ami jelentősen híresebb, mint Mark Ecko játék, és pontosan ugyanaz a főfókusz a játék sztoriának. Vagy tudod, van egy másik nagyon híres játék, ami van valamilyen bűnözős nem jut eszembe, valamilyen nagy autórablás, vagy ilyesmi neve van magyarul. Na, az például nincs betiltva.
Oké, a San Andreas egy rövid ideig tiltva volt, de az is csak egy benfelejtett szexjelenet miatt, amikor anélkül újra kiadták, akkor már oké volt. Abban nem gond, hogy amúgy ugyanúgy kell graffitizni. És ha már emlegetük Tom Clancyt, akkor említsük meg, hogy ő meg biztos irigyelte Mark Echo-t, és ő is akart egy betiltott játékot magának, úgyhogy kitalálta, hogy rászáll Mexikó egyik régiójára, hát ha sikerrel jár. És sikerült. Oké, nyilván nem így történt valószínűleg, nézzük a sztorit. Az egyik legborzasztóbban elnevezett játék a Mark Echo's Getting Up Contents Under Pressure óta a Tom Clancy's Ghost Recon Advanced Warfighter 2. A sztori ugyebár az első részt folytatja, ahol egy fiktív mexikói polgárháborúba csöppenünk, ahol a lázadók valahogy szereznek pár atomtöltetet és hozzájuk szükséges rakétát, amiket be is akarnak vetni az Egyesült Államok ellen. Ezt kell megakadályozni a szuper amerikai titkos hadseregnek. Na most, a sztori nagy része Chihuahua államban, Juárez városában és annak környékén játszódik, erre fel pedig a város igazi polgármestere és az állam kormányzója felháborodott, mondván el akarják riasztani innen a turistákat. Kérdezem én, ha egy turistának annyi esze nincs, hogy felfogja, hogy a játékban látott konfliktus fiktív, akkor nem lehet, hogy jobban is járnak, hogy olyan turisták nem jönnek hozzájuk? Bárhogy is van, bár nem született róla effektív törvény, hogy az országban betiltsák, a polgármester és a kormányzó felszólította a hatóságokat, hogy semmisítsék meg és vonják be a játékot, ha boltok polcain találják. Nyilván nem tudjuk, hogy a rendőrök ezt megtették-e. Albánia 2018-ban egy általános törvénnyel betiltotta a szerencsejátékokat minden formájukban. Egy ilyen törvény nyilvánvalóan gondolnád, hogy magával terjed bizonyos játékokra, még az explicit szerencsejátékokon kívül is. Ott van például egy csomó olyan szerepjáték, ahol a karakterünk ellátogathat kaszinókba, ahol bár igazi pénzt nem nyerhet, mégiscsak szerencsejáték, mint mondjuk a GTA vagy a Yakuza széria. Vagy ott vannak a lootboxok, amik ugye kifejezetten a szerencsejáték vonzatuk miatt tiltottak be egyes országokban. De mégis, igazából csak egy játékról tudunk, ami érintett volt a szerencsejáték törvényben, ám ez is inkább csak egy túlbuzgó játékkereskedő miatt. A Dead Rising 2 ugye már folytatja a túlélő horroros szériát, aminek első része még egy bevásárlóközpontban játszódott, a második rész pedig egy Las Vegasra emlékeztető hatalmas kaszinóban. Erre fel egy albán játékkereskedő nem volt hajlandó forgalmazni a játékot, és még jelenteni is akarta, mondván túl sok a szerencsejáték benne, mert nyilván egy kaszinóban játszódik, és a törvény értelmében tiltani kell. Végül amúgy tényleges betiltás kis hián nem történt meg, de ha sikerrel jártak volna, akkor valószínűleg egy rakás olyan játék is áldozatául esetett volna a bannak, amik legfeljebb csak érintőlegesen tartalmaznak játékbeli utalásokat a szerencsejátékra. Személy szerint imádom a Homefront játék világának alapkoncepcióját, de azért is tök érdemes róla beszélni itt, mert az egyik legjobb példa arra, hogy a törvényhozók mennyire teljesen fogalmatlanok tudnak lenni a játékokkal, nem csak a játékokkal, a fiktív alkotásokkal kapcsolatban. Tehát a Homefront alapszituja az, hogy a koreai konfliktus véget ér, a két Korea békésen egyesül északi vezetés alatt. A létrejövő egységes Korea nyilván egy technológiailag és harcászatilag is igen fejlett ország lesz, miközben egy közel-keleti háború tönkreteszi az olajpiacot. Ennek köszönhetően az Egyesült Államok folyamatosan gyengül, visszahívja a nagy csendes-óceáni flottáját, az Egyesült Korea így el tudja foglalni Japánt, aztán egyre több csendes-óceáni országot, végül pedig egy hatalmas légköri EMP-vel megbénítja az Egyesült Államokat, ami az olajárak elszállása és egy vírus miatt már amúgy is le van gyengülve, hogy ideális prédává válik egy szárazföldi invázió számára. Na és ebben az elesett Amerikában kell egy amerikaiként ellenállást szerveznünk a játékban megszálló koreaiak ellen. Oké. Nyilvánvaló azért a sztoriból, hogy a koreai állam ellenségként van ábrázolva, diktatúraként, és hogy nem olyan jó színben van feltüntetve ez az egyesítés. Mégis Dél-Korea, ismétlem dél és nem észak, betiltotta ezt a játékot, mert hogy egyáltalán felmerte hozni azt, hogy egy egyesített Korea északi vezetéssel jöhet létre. Oké, de azt értették, hogy ez egy negatív jövőkép volt? Tehát, hogy a játék is ezt mondta, hogy ez szar lenne, sőt, épp azt mutatja be az egész, hogy mennyire lenne szar. De nem, ne is beszéljünk róla, mert ha homokba dugjuk a fejünk, vagy bedugjuk a fülünket az ujjunkkal, az sokkal jobb. De hogy hozzon fel fura, de amúgy érthető okokat egy játék betiltására, beszéljünk a Pokémon Go-ról is. A 2016-os mobil játék egy elképesztő esemény volt azon a nyáron, ha esetleg nem vettetek volna részt benne. Az egész világ úgy tűnt, hogy kiszaladt az utcára Pokémonokat fogni, hatalmas tömegek rohantak a virtuális kis szörnyek után a nagyon is valóságos és veszélyes helyeken. Elég sok sztori is volt akkoriban, hogy emberek vagy a vesztükbe zuhantak szakadékoknál, vagy elég veszélyes és illegális helyekre tévedtek be egy ritka Pokémon nyomában, mint mondjuk katonai bázisokra vagy lőterekre.
Éppen ezért Irán inkább úgy döntött, teljességgel betiltja a Pokémon Go-t, kifejezetten biztonsági okokra hivatkozva. Főleg azután, hogy épp itt történt az egyik eset, hogy egy óvatlan játékos egy katonai támaszpontra mászott be pokémonozni. Ugyanakkor az is kiderült, hogy már a 90-es évek óta amúgy minden Pokémon játék tiltva kéne, hogy legyen, hiszen az ország vallási vezetői általános fatvát hirdettek a játékban szereplő istenkáromló szimbólumok és képek miatt. A másik érdekes hely, amúgy ahol a Pokémon Go tiltva volt, az New York. Nem gondolnád, hogy pont az egyik legfontosabb piacon volt tiltva a játék, de persze a betiltás nem volt általános. Konkrétan a szexuális bűnök miatt elítéltek, de szabadlábon lévők nem játszhattak a játékkal, amíg a feltételes büntetésüket töltik. Nyilván azért, mert a játék amúgy együttműködésre buzdíthat felnőtteket és gyerekeket, ami hát ebben az esetben nem a legjobb ötlet. De ami még durvább, az állam akkori kormányzója, Andrew Cuomo még arra is megkérte a fejlesztőket, hogy hozzáférve ugyebár az ilyen szexuális bűnözők adatbázisában szereplő lakcímekhez, ezeknek az ingatlanoknak az egész környékén egyáltalán ne bukkanjanak fel Pokémonok, nehogy véletlenül oda csalódjanak az áldozatok. Japánban betiltott játékokról már beszéltünk, mint például a Fallout 3, ami nyilván az atombomba és a hozzá kapcsolódó sztorik miatt érthető, hogy mondjuk egy érzékeny szempontból inkább tiltva vannak. Na de, hogy hangzik az, hogy Japánban be van tiltva a Dead Space és a Callisto Protocol? Oké. Nyilván elég durva testhorror címekről beszélünk, amik azért tudnak gyomorforgatók lenni, sőt ez is a céljuk, de arról az országról beszélünk, aminek az egyik központi exportja a videójátékok. Azok között is elég előkelő helyet elfoglalva olyan szintén testhorrorra épülő sorozatok, mint mondjuk a Resident Evil vagy a Silent Hill, hogy csak a két leghíresebbet említsem. Egy cenzor szemével nézve, konkrétan mi a különbség a Dead Space és az említett japán sorozatok között, ami miatt az előbbit tiltani kéne? A cenzorok elmondása szerint a leszakadó testrészek és darabolások azok, amik miatt betiltották, de én még mindig nem teljesen tudom elhinni, hogy ez lenne a tényleges ok, hiszen ha ezek miatt bármit tiltanának Japánban, akkor hát sokkal hosszabb kéne legyen a lista. Nyilván nincs info arról, hogy lenne valami hátsó, igazi indok, ami miatt betiltották. Sok tipp és találgatás megy a neten, hogy talán valami szerzőjogi tartalmat akartak védeni, vagy ilyesmi, de tényleges hivatalos indoklás szerint a brutalitás miatt tiltva vannak ezek az űrhorror címek, és azóta is minden remake. Na de ha már furcsa szelektálás, akkor abban a prímet szerintem Szingapúr viszi, akik megint csak az erőszakosság miatt tiltottak egy játékot. Ha belegondolsz, hogy mi lehet az erőszakos játék, akkor mi jut eszedbe? Mit tiltanál? Hát persze, hogy a Half-Life-ot. Mi van? Millió és egy olyan erőszakos videójáték van, aminek a tiltását előbb megérteném, mint a Half-Life-ét. A Half-Life pont, hogy egy egész visszafogott cím egy csomó másikhoz képest, ennyi sem maradhat a gamereknek? De szintén Szingapúr volt az is, ahol a Mass Effect-et tiltották be azért, mert a játékban két női karakter között is létesülhet kapcsolat. Gondolhatnál arra, hogy ugye az első részben ott van például Ashley, mint az egyik kapcsolatra nyitott NPC, és hogyha női Shepardot választod, akkor valóban egy leszbikus történet bontakozhatna ki, de nem bontakozhat, mert nem lehetséges. Ashley csak férfi Shepardhoz vonzódik. Nem, Liaráról van szó. Liara konkrétan egy olyan fajhoz tartozik, az Asarihoz, ami effektíve egynemű, viszont egy mentális képességüknek köszönhetően mindenki fejében máshogy néznek ki, az emberek számára például vonzó nőkként bukkannak fel. Tehát valóban nőies a kinézete Liarának, viszont semmilyen szempontból nem lehetne a nő szót aggatni rá, hiszen a fajuk eleve inkább úgy működik, mint egy csiga. Mégis ez kiverte a biztosítékot a szingapúri cenzoroknál, úgyhogy betiltották. Na de, az első egy olyan ingyenséget tartogattam, amire én sem számítottam. Mert ugye mit tudunk az Egyesült Államokról és a cenzúráról? Az ország híresen büszke az alkotmányunk első módosítására, ami 100%-os szólásszabadságot garantál minden állampolgárának. Kivéve persze rengeteg államot, ahol egy rakás könyvet és filmet betiltanak, hogyha kényelmetlen témáról beszélnek, mint például a betiltott könyvekről. Igen, Floridában betiltották a Tiltsd be ezt a könyvet című gyerekeknek szóló regényt, ami pont arról szól, hogy egy főhős betiltott regényeket akar olvasni, és az egész arról szól, hogy mennyire hülyeség betiltani regényeket. Na, ezt a könyvet betiltották. Na mindig. Az ország ezidáig még egyetlen videójátékot sem tiltott be cenzúra kapcsán, de mégis van két olyan eset, ami gyakorlatilag tiltásnak minősül. Az első a The Guy Game. Ebből a játékból nyilván nem fogunk tudni rendes részleteket mutatni most nektek, vagy hát az explicit részéből, hiszen az egész játék lényege, hogy felnőtteknek szól, és ráadásul valós videófelvételeket tartalmaz lányokról, szóval
Értitek? De nyilván nem pusztán emiatt lett végül visszahívva. A játék elkészülése után kiderült, hogy a benne szereplő egyik lány a felvétel készítésekor még kiskorú volt, 17 éves, így a játék mint olyan tiltott pornográf tartalomnak minősül, így sem a birtoklása, sem az áruba bocsátása nem legális, tehát effektíve be van tiltva. A másik érdekes szitu az országban egy szerzőjogi perhez kapcsolódik. Az Epic Games ugyebár az Unreal, a Gears of War és a Fortnite fejlesztőjeként ismertek, viszont ezeknél is nagyobb hozzájárulások a gaming iparághoz az Unreal Engine játékmotor, amit egészen elképesztő mennyiségű játék használ, főleg azóta, hogy ingyenes lett. Előtte is sokan használták, ám a licencre külön fizetni kellett, és mint kiderült, volt egy olyan nagyobb játékfejlesztő cég, aki amúgy kanadai, Silicon Knights, akik ezt elmulasztották. És ami a vicces, hogy amúgy eredetileg még ők kezdtek el pattogni. A Silicon Knights kezdeményezte ugyanis a pert, amiben számon kérték az Epicen, hogy nem készültek el időben az Unreal Engine 3-mal, és amikor elkészültek, akkor is hiányosan érkezett meg. Az Epic erre válaszul azt mondta, hogy bocsi, olvassátok el alaposabban a szerződést, és amúgy hol van a licencdíj, amit nem fizettetek, ezért meg a játékért. És bizony, az Epic nyert, így a Silicon Knights fejlesztő cég rakás játéka konkrétan szerzőjogot sértett, így nem voltak áruba bocsáthatók, de ugyanakkor az Epic sem kapta meg feltétlenül a jogokat, mert ők csak a motor szerzőjogával bírtak, nem pedig a játék címével, karakterek, stb. Szerzőjoggal. Szóval egy ilyen feloldhatatlan szerzőjogi gordiuszi csomóba kerültek, aminek az egyetlen megoldása az volt, hogy a Silicon Knights csődbe ment, a játékaik, mint például a Two Human, vagy a X-Men Destiny, és még sokan mások pedig olyan jogi limbóban vannak, hogy gyakorlatilag nem lehet velük kereskedni, tehát effektíve be vannak tiltva. Melyik volt a legmeglepőbb ezen a listán? Esetleg van, ami sem ebben, sem az előzőben nem volt benne, de ti hallottatok róla? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerveren, ez linket találsz a leírásban, vagy keresd meg hétköznaponként 3 és 6 óra között a Twitch-en, most már igyekszem rendszeresen majdnem minden nap streamelni hétköznaponként, úgyhogy gyere, mert tök jó, meg zombizunk, meg minden. Mint mindig most is segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek mindenféle egyéb helyen, mondom Twitch-en, TikTokon, Instán, Threads-en, stb. Várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.